Beszél. Mi van, Pici? Picike? Szia! Hát szia, te drága! Szia, Milli! Szia, Milli! Hát szia! Hát de aranyos vagy! Hát hello! Nem ott vagyok! Kutyus! Szaros! Szia, Szaros! Jaj, szia! Na mi van? Na mi van, úgy melegítőd van? Hát, nem. Dezsőtől kaptam. Egy éve? Csak nem volt még rajtam. Sziasztok! Milli! Hello! Ül a kutyus? Ül? Jaj, szia, Szaros, te nagy vagy! Szia! Hát nagyon nagy vagy! Hellóka! Hello! Hol a labda, Milli? Milli, hol a labda? Labda? Hol a labda? Hol a labda? Hozzá! Hol a labda? Hozzá! Mekkora lett már a kis Szaros? Na és melyik nevére hallgat? Hattyúra. Mondjad neki. Hattyú! Hattyú! Hát ez most nem jött össze. De Milli azért figyel. Na. Jó van. Na, gyere. Jó van, mindegy, nem? Pedig keresek nagyon.